Szeretettel üdvözlök mindenkit a Kisvakond csatornán. Hát ma karózni, kötözni fogok. A képen látható rengeteg gyomnövény jelent meg az ágyásokban. Hát közel 3 hétig tartó esős idő miatt. És a paradicsom is elérte azt a méretet, hogy már elborul, kötözést igényel. Ezért a mai nap az arról kell szóljon, hogy felkötözöm. Mielőtt gyomírtanék, tehát kiszedegetném ezeket a földből, ezt még megteszem, hiszen a paradicsom alsó részét így leritkítom, felkötözöm, jobban fogok látni, és jobban tudom a gyomokat összeszedni. Ugyancsak kötöznöm kell a padlizsánt, legalábbis az egyik sort, tehát ezt az első 20 darabot, a másik 20 még hadd nőjön, az még kisebbek valamivel, az első pár nem, de ugye ott odébb vannak kisebbek. De a jobb oldali sort már előkészítettem, ez azt jelenti, hogy egész a kettéválásáig a padlizsánnak gyakorlatilag felpucoltam az alsó részét, és ezt is kötöznöm kell ma. Illetve mivel nagyon szépek lettek most már az uborkapalántáim, ezeket is kiültetem, és már az időjárás is megfelelő. Hát a madarak itt ott kicsit rá piszkítottak, de kint vannak most már a levegőn jó néhány napja, úgyhogy ezt is ma ki kell ültetnem, és karóznom kell egyből, ugyanis futtatni fogom, tehát nem a földön nevelem. Na, gyorsan megmutatom, hogy én ezt hogy szoktam. Na, a paradicsom támasz kész. Ahogy minden évben, idén is hulladékfával dolgozom. Sok éve már egy kidobott régi ágynak az ágykeretét vágtam fel, és ezeket a karókat használom évek óta. 30 cm mélységbe leverem őket a földbe, felül egy összekötő lécet alkalmazok, és andrás keresztekkel, tehát ilyen keresztirányú kötésekkel erősítem meg a szerkezetet, a vázat, és ezzel mit érek el? Lényegében azt érem el, ez sokkal stabilabb bármilyen karózásnál, tessék nekem elhinni. Minden éve megírja valaki a videó alatt, hogy hát igen, mert majd a szél, meg majd a vihar, meg letépi, meg nem. Évek óta vissza lehet nézni, ezt használom. Nagyon erős szerkezet, soha nem volt semmilyen problémám, semmilyen jellegű problémám vele. És ugye jelen esetben abban az ágyásban 40 tő paradicsom van, ezt 22 darab karóval ki tudom kötözni. Tehát lényegében fele annyi karót használok, mintha nem így csinálnám. Ráadásul sokkal erősebb szerkezet, és a legnagyobb ráadás az az, hogy én minden paradicsomtövet 2 száron futtatok fel. Amit egy karóra kötözve nagyon nehezen lehet elkövetni, vagy csak úgy, hogyha összekötözzük ezt a 2 szárat zsinegekkel, összehúzzuk lényegében, és ezáltal utat nyitunk a gombás megbetegedéseknek. Megmutatom a kötözést. No, egyet felkötöttem, majd megmutassam. Tehát nézzük meg, hogy amikor fel van kötve, mennyire vissza van metszve, ahhoz képest amilyen, amikor nincs. Tehát ilyen volt, olyan lett. Most megmutatom részletesen. Ezek a fajta paradicsomok, amiket én használok, hajlamosak arra, hogy maguktól egy bizonyos magasságba ketté válnak. Egész addig a magasságig minden egyes levelet, hajtást, mindent leszedek. Még ezt is leszedem, mert csúnya. Így, remélem látszik. Ha 2 száron akarunk futtatni, és olyan fajtánk van, amelyik magától nem válik ketté, akkor 1 darab hónajhajtást, ami így a levelek tövébe érkezik, meghagyunk, és abból neveljük ki a második szárat. Na, ha ez megvan, kötözünk. Kötözéshez műanyag zsinórt használok. Próbáltam mindenféle natúrabb megoldásokat találni. Egyik se vált be.
annyira, mint ez. Ez ilyen szálas, lapított, nem kerek, nem vág bele a növénybe. Ezt szeretem. Ebből most lemérek egy olyan hosszúságot, ami innen az elválástól egész fel a felső kereszt lécig elér és vissza. Tehát oda-vissza. Ha kimértem a hosszúságot, levágom. És ketté tűröm a zsineget, tehát látjuk, hogy ketté van tűrve. Itt a két vége. Itt, ahol ketté tűrtem, ide készítek egy hurkot. A hurok ne legyen szűk, férjen bele 3 ujjam, körülbelül ekkora legyen. Most mutatom, hogy teszem a paradicsomra. A hurkot átveszem a paradicsom szárán, és egy szálat áthúzok rajta, de csak egyet. Így. Ezáltal megduplázom a zsineget a paradicsom szárán, még kevésbé vág be, és nem szorul rá. Tehát mindig marad egy ujjnyi távolság a paradicsom száránál. Ez azért jó, mert nem szorítja el. A két zsineget pedig felkötözöm a lécre, két végét úgy, hogy a tőle jobb oldalra levő paradicsomhoz félúton kötözöm fel a jobb oldali zsineget, a tőle bal oldalra levő paradicsomhoz félútra pedig lesz felkötözve a másik zsineg. Tehát a második paradicsom jobb oldali zsinegje az egy helyre van kötözve az első paradicsom bal oldali zsinegjével. A zsinórokra pedig így kézzel tekergetve, amikor erre járok, egyet így ráforgatok, van felvezetve a két szár. És ez a két szár felnő majd egész a felső karoig, ilyen 1,80-1,90 magasságig. Na, én most ezt folytatom, aztán megmutatom a padlizsán kötözését. Most, hogy elkészült a paradicsom, következhet a padlizsán. Erre a célra megint csak költséghatékony próbálok lenni. A saját kertemben növő 3 mogyorófa tőhajtásairól használok vesszőket. Hát nem kell nagyon hosszú, körülbelül egy ilyen 1 méter 10-20 centis karókat használok a padlizsánokhoz. Mutatom. A karókat átlagosan minden 3.-4. padlizsán után leszúrtam. Most jöhet a kötözés. No hát ezt videózni nem tudtam, mert 2 kézzel kell végezni a feladatot, de remélem látszik. Tehát ugye a sor végéről indulunk, és a zsinórral egyszer jobbról kerülünk, balról kerülünk, jobbról kerülünk, balról kerülünk, jobbról kerülünk, mint amikor az ember bójákat kerülget. Aztán a sor végén megfordul, tehát elmegy a legutolsó karóig, ott megfordul, visszafele jön, de akkor már fordítva kerüli a növényeket, és így kerülnek a növények a két zsineg közé lényegében, és megöleli őket, és ez megtartja a növény szárát. Így kell elképzelni, zigzagban. Padlizsán egy nagyon erős növény, nem is kellene őt feltétlenül kötözni, megáll a saját lábán is, de amikor majd jönnek a termések, azok nagyon súlyosak, nagyok, és könnyen elborítják, elhúzzák a vesszőket, egész akár a földig is, mert ugye nagy, súlyos termése van, és ezt lehet nagyon jól megelőzni, hogyha néhány emeletnyi ilyen zsinóros kötözés kap. Tehát ugye most megkapta a legelsőt, aztán majd nőni fog, valahol itt majd jön még egy, és valahol itt jön majd az utolsó, körülbelül ilyen 3 sor zsineggel lesz a szezon folyamán folyamatosan kötözve, ahogy nő a növény. Na, jöjjön az uborka. Na hát az utolsó támrendszer az uborka. Ahogy azt látszik, már el is készítettem és el is ültettem az uborkákat. Nagyon erős tartó oszlopokat, ez is mind újrahasznosított fa használok erre a célra. Én most összesen ugye 9 méter hosszú az ágyás, erre 4 ilyen karót
vertem le, ez elég masszív cölöpök, és erre aztán felül jön egy deszka. Hát ez is újrahasznosítás, szomszédok amikor építkeznek, mindig kifigyelem, és ha marad ilyen semmire való, eldobni való deszkájuk, akkor én azt mindig el szoktam kérni, mert ezekre a célokra tökéletes, hogy ilyen támrendszereket építsünk. És ugye az oszlopok 40 cm mélyen vannak leverve, erre jött rögzítve ugye a felső deszka, ez azért jó, mert nem hajlik meg a súlytól, és ami még hiányzik, de hát azt már csak holnap, mert most már közben lement a nap, hogy minden ilyen oszlop mögé az ágyás másik feléről indulva ferdén egy léc jön ide fel, ahol csavarral jön rögzítve, lényegében egy fordított V betűt formálva, ami megtartja akármilyen szélviharban ezt a készséget. Igazából így is megállna, hiszen 40 cm mélyen nagyon-nagyon erős vastag anyag van leütve, de az a biztos, én szeretek biztosra menni. Ugye erre jön felkötözve aztán a háló, és a hálónak minden második szemére van beültetve egy uborka. Ez elég ritkán van ültetve, én így szoktam, én így szeretem, hagyni szoktam, tehát félig terhelem is, az oldalsó részekből szoktam meghagyni, hogy picit több uborka legyen egyszerre leszedhető. Hát köszönöm a megtisztelő figyelmet, mára ennyi. Nekem marad egész héten a gyomlálás, ezt a rengeteg gyomot ki kell szedjem, rendbe kell rakjam újra a kertet, mert hát eléggé szét van esve itt a sok eső után. Köszönöm még egyszer, viszontlátásra!